Még Körmendről és Szentgótházról is érkeztek diákok a Balog József emlékére rendezett versmondó találkozóra, amit vasárnap tartott a Kövörös Sándor Színházban. Majdnem 30 középiskolás szavalt a két éve elhunyt szombathelyi költő műveiből a stúdió színpadon. A versmondókat Puskás Tivadar polgármester is köszöntötte, az előadásokat pedig mások mellett Balog József fia Balog Zoltán is értékelte.